Nagy szeretettel köszöntöm a Beszélgetések a Galériában sorozatnak a nézőit. Amint látják, nem a galériában vagyunk, de hát most már nem lepődünk meg semmin ezekben az időkben. Viszont nagy örömünkre szolgál az, hogy a mai vendégünk elfogadta a meghívásunkat, és hogy pont ezen a héten tudunk vele egy beszélgetést folytatni. Író, irodalomszervező, a Líra könyv kreatív igazgatója, a Magvető Café Irodalmi Kávéház művészeti vezetője, és nem utolsó sorban népszerű véleményformáló a vendégem, Nyári Krisztiánt köszöntöm körünkben. Én is köszöntöm a nézőket, és köszöntelek, tanár úr. Nagyon aktuális az, hogy te itt vagy nálunk. Ez a beszélgetés felvételről fog lemenni, és január 22-től elérhető. Ez a nap pedig a Magyar Kultúra napja, mégpedig azért, mert Kölcsey Ferenc ezen a napon tisztázta le a himnusz kéziratát. 1989 óta ez a Magyar Kultúra napja, és egyben ez az évszám, amikortól kezdve Kölcseynek a himnusza, ami hivatalos nemzeti himnuszunk. Viszont az a pálya, az a történet, ami ehhez a szöveghez kapcsolódik, az rendkívül kalandos. Neked a legújabb könyved, amit így meg tudok mutatni a nézőknek, erről szól, Általad nyert szép hazát, ez a címe, és az alcíme, hogy a himnusz és a himnuszok kalandos élete. Elsősorban erről szeretnék ma veled beszélgetni, viszont egy picit úgy felvezetésként egy gondolatot osztanék meg, hogy én hogy látom a te életművedet, mármint azt az életművet, amelyet így az olvasó nagyközönség megismerhetett. Te 2012-ben robbantál be úgymond a köztudatba, az Így szerettek ők című köteteddel, ahol népszerű, illetve a magyar irodalom nagy alakjainak a szerelmi életéről jelentettél meg írásokat. Arra kérlek, hogy röviden meséld el nekünk ezeknek a történeteknek a létrejöttének a történetét, tehát, hogy mi motivált téged abban, hogy ezek a szövegek létrejöjjenek, és hogyan érted meg azt, hogy ebből egy hatalmas siker lett? Különösebb motivációm nem volt azon túl, hogy a barátaimnak akartam történeteket elmesélni, olyan történeteket, amelyek engem foglalkoztattak, érdekeltek. Én akkor már nem tanítottam irodalmat, én korábban, hát valamikor réges-régen egyetemen tanítottam a magyar felvilágosodás és romantika korának elsősorban költészet történetét, és aztán utána mindenféle más csináltam, de ez megmaradt érdeklődési körnek, hobbinak, hogy úgy mondjam. És valóban 2012-ben a barátaim kedvéért elkezdtem ilyen kis történeteket írni. Tulajdonképpen véletlenül, spontán jött ez. Először csak egy képet tettem ki, egy rövidebb képfelirattal, aztán ezek a képfeliratok nőttek, elértek egy olyan szövegmennyiséget, ami, hát úgy irodalomtörténet felől nézve rövid, de a Facebook posztok felől nézve meg nagyon hosszú. Tehát ha egy irodalomtörténész nézi, aki monográfiákat olvas, akkor ez egy haiku. De hogyha egy közösségi médián edződött felhasználó, akkor meg a Háború és béke. És az derült ki, hogy ilyen hosszú szövegeket is elolvasnak, pedig az volt a közmegegyezés, hogy a közösségi médiában nem olvasunk egy mondatnál többet. De én a barátaimnak írtam, úgyhogy úgy gondoltam, eszik, nem kapnak mást. És kiderült, hogy elolvassák. Aztán az egyik történet hozta a másikat, mindegyik magyar írókról és költőkről szólt, elsősorban a párkapcsolataikról, magánéletükről, és aztán hamar összegyűlt belőle annyi, hogy könyvkiadók jelentkeztek, hogy szeretnének ebből könyvet csinálni, amire én azt mondtam, hogy ez butaság, hát minek könyvet csinálni, ami ingyen is elérhető egy olyan anyagból. De aztán kiderült, hogy ebben sem nekem volt igazam, mert másként olvasunk Facebook posztot, meg egyáltalán digitálisan másként olvasunk, mint ahogy könyvet, és kiderült, hogy akár az is, aki ismerte a történeteket a Facebookról, az is szívesen megvette a könyvet, mert más lapozgatni egy fotelben ülve, meg más ajándékba adni, szerencsére Facebook posztot nem lehet ajándékba adni. És akkor aztán utána már úgy maradtam, tehát az egyik könyv hozta a másikat, meg a harmadikat, és most már 11 könyvem jelent meg. De nekem a véletlen hozta. Jó lenne azt mondani, hogy iszonyúan megterveztem, és a hosszú tervezett munka gyümölcse az, hogy most már
ennyi könyvem, meg ennyi olvasom van, de valójában a véletlen hozta, valószínűleg jókor. Azt hiszem, hogy aki téged szeret és kedvel és ismer, elsősorban ezek alapján, a művek alapján ismer. Viszont ez a legújabb kötet, ez kicsit eltér ezektől. És nem is ezekről a korábbiakról szeretnénk beszélni, csak azért gondoltam, hogy ezt így fölvezesd, mert bizonyos tekintetben kilóg a sorból, mégpedig abban a tekintetben, hogy eddig a történeteidnek a középpontjában mindig egy ember állt, vagy egy szerelmes pár, irodalmár, művész, bármi. Most viszont egy műalkotást választottál, és a kérdésem arra vonatkozik, hogy e mögött mi van? De mögött az van, hogy engem nagyon foglalkoztat ugye általában az identitásnak a kérdése, hogy az hogyan alakul ki, egy ember identitás, egy közösség identitása, vagy egy nagyobb közösség, akár egy egész nemzet identitása. És ebből a szempontból ezek a nemzeti jelképek nagyon fontosak. Én azzal a korszakkal foglalkoztam irodalom történészként, amikor ez egyáltalán kialakult. Tehát amikor megjelenik az, amit nemzeti identitásnak nevezünk. Ugye a modern nemzetállamok kialakulás az a 19. század első fele Európának ezen a részén, és a himnusz története az elválaszthatatlan ettől a folyamattól. Tehát ez engem mindig érdekelt, hogy mondjam, tudományosan is, meg a háttértörténetek is. De ettől még nem írtam volna belőle könyvet, de aztán gyűlt mindenféle anyag, és akkor úgy gondoltam, hogy miért ne írnék egy kicsit másfajtát. Ráadásul úgy terveztem, hogy ezt megírom, és megjelenik valamikor 2020 tavaszán a könyvfesztivál idejére, és aztán majd befejezem azt a másik könyvemet, amin amúgy dolgoztam, ami másról szól, kicsit hasonló a korábbiakhoz, tehát legalábbis ugyanúgy életrajzok vannak benne az önmel. Ezt nem tudtam megírni, mert bezártak a könyvtárak a pandémia miatt, és így aztán összejelent meg ez a könyv. Valóban nem egy ember életéről szól, vagy emberek életéről, persze az is van benne, hanem egy műalkotás életéről, ami hát mégiscsak más egy kicsit, mint egy ember élete, még akkor is, hogyha ez a legismertebb magyar műalkotás. A himnusz az nem csak egy nemzeti jelkép, az egy műalkotás is, egy költemény és egy zenemű egymástól elválaszthatatlan ötvözete. És ugyanakkor ennek a műalkotásnak, pont ahogy a bevezetődben mondtad, nagyon hosszú életútja van. Ugye 1823-ban írja le, tisztázza le Kölcsey Ferenc, valószínűleg előző évben kezdi el írni, és 166 év múlva lesz ebből hivatalosan, törvénnyel kimondva magyar nemzeti jelkép, magyarosság zenei jelképe a himnuszunk. És arra voltam kíváncsi, hogy hogyan történt ez, tehát 166 év alatt hogyan vált ilyen módon mindenki által elfogadott jelképünké, hogy miért járt be más utat, mint általában egy himnusz. Ugye egy himnusz az többnyire úgy szokott himnusszá válni, hogy egy király vagy egy köztársaság elnök kiír egy pályázatot, felkér egy költőt, hogy írjon egy verset, aztán felkérnek egy zeneszerzőt, vagy pályázaton kiválasztják, zenésítse meg, és akkor kész van egy himnusz. A legtöbb országnak így lett himnusza. A miénk pedig teljesen szabálytalanul lett az. Tehát van egy vers, amit nem annak szántak, megzenésítették, de még mindig nem gondolták, hogy ez akkor az első számú himnusz, és lépésről lépésre, generációról generációra tulajdonképpen a nép tette himnusszá. És ez engem nagyon izgatott ez az út, mert ebben a történetben benne van a magyar nemzeti alakulás története, meg mindaz, ami aztán abban a kacskaringós 19.-20. századi történelemben velünk történt. Tehát tényleg, mint csebben a tenger, olyan, úgyhogy, és aztán ráadásul elolvastam több olyan történetet, ami nem a Erkel Kölcsey művével kapcsolatos, hanem himnuszokkal, vagy himnuszszerű dalokkal kapcsolatos, amikhez magyaroknak köze van. És akkor úgy gondoltam, hogy ezeket egy könyvbe érdemes összeszedni, és aztán megírtam, és ez lett belőle. Szeretném a nézőknek jelezni, akik még ezt a könyvet nem olvasták, ez egy nagyon frissen megjelent kiadvány, hogy abban a tekintetben viszont egy igazi nyári Krisztián könyvvel van dolgunk, hogy ezt a témát rendkívül olvasmányosan dolgozott föl. Én, mint magyar tanár, nagy élvezettel olvastam, viszont ajánlani tudom bárkinek, ugyanis ebben olyan
olyan fordulatos, érdekes történetek vannak benne, amelyek rád jellemzőek. Mikor olvastam ezt a kötetet, végig azt éreztem benne, hogy igazából nem arról szól, hogy hogyan lett a Kölcseinek a szövegéből a magyar nemzet hivatalos himnusza, hanem hogy mi minden ellenére. Igazából minden irányból érkezett kritika, hosszú ideig elsiklott ez mindenki tekintete elől ez a költemény, de felekezetileg, etnikailag, a társadalmi rétegben való hovatartozás szerint mindenünnen érkezett kritika. Ha ebből néhányat fölvillantanál a számunkra, hogy mi minden ellenére lett ez a szöveg az, ami, az azt hiszem érdekelni a nézőket is. Igen, ez egy teljesen szabálytalan himnusz, aminek az elsődleges oka, hogy nem himnusznak készült. Tehát Kölcsey Ferenc bizonyosan úgy halt meg, hogy nem gondolta azt, hogy ebből a költeményéből egyszer énekelt nemzeti himnusz lesz. Semmi nem utal erre, hogy ilyesmit látott volna bele. És aztán, hát az elsődleges probléma, amíg zenéjese volt az első olvasók szempontjából, az, hogy ezt túlságosan protestánsnak találták, és túlságosan nemesinek. Protestánsnak abban az értelemben, hogyha nagyon szigorúan meg akarjuk határozni, hogy mi is ennek a versnek a műfaja, akkor nem a himnuszok környékén kell keresgélnünk, jó lehet a címe az, hanem inkább az imádság. Gondoljunk arra, hogy milyen egy jellegzetes nemzeti himnusz, és ne is csak a vallási himnuszokra, de akár azokra is gondolhatunk, az mindig egy istenség, vagy egy nemzet, egy elvont fogalom, vagy akár egy király megszólítása és dicsőítése, és lehet, hogy kérést is tartalmaz, de valami pozitív, jövőbe tekintő, lelkesítő funkciója is van, és egy közösségi műfaj. Ehhez képest Kölcseinek a verse inkább egy befelé forduló, és ha valamit kér, akkor inkább kegyelmet kér. Sokkal közelebb áll ahhoz a protestáns imaműfajhoz, amit közbenjáró imádságnak neveznek, amikor a közösség egy tagja föláll és kegyelmet kér a közösség bűneiért. Itt is ez történik a himnuszban, csak a közösség az már ugye az egész nemzet. Ezt nagyon protestáns műfajnak tartották. Az első, hát mondjuk egy profi olvasója, Toldi Ferenc, a kor kritikusa, aki ezt elolvasta még a megjelenése után, átlapozta. Aztán később sem, amikor már Kölcsey nevét mindenki ismerte, akkor sem emelte be az első magyar irodalom történetbe. És maga Kölcsey sem tartotta számon a jelentősebb művei között. Igen, hát ő maga sem említette aztán soha többé ezt a művét, de valószínűleg Toldinak és másoknak az volt vele a baja, hogy egyrészt túl protestásnak találták, másrészt meg túl nemesinek. A korban, még mielőtt kialakult volna a modern magyar nemzetfogalom, nem gondolta úgy az ország lakóinak többsége, hogy az ő ősei Árpádokkal érkeztek a Kárpát-bércein. Ezt a nemesek gondolták itt saját magukról, maga Kölcsey az Árpád-korig vissza tudta vezetni a családfáját, de egy német származású Toldi Ferenc, vagy egy polgár, egy paraszti származású ember, egy Petőfi Sándor, ez nem gondolta így. Ehhez el kellett telnie 20-30-40 évnek, hogy ez egy közösségteremtő szöveggé váljon, és hozzátartozott persze az is, hogy elmúljon ez a felekezeti idegenkedés tőle, ami nagyon sokat segített, hogy egy katolikus zeneszerző, Erkel Ferenc zenésítette meg, katolikus zenei motívumokat felhasználva, és ez így erodálta ezeket az ellenérzéseket, ráadásul egy olyan korban, amikor ezek egyre kevésbé voltak fontosak. Egyre fontosabb lett a közös nyelv, ugye a magyar nemzet tudatban az azonos nyelvet beszélő emberek közössége a magja a nemzetnek, korábban ez nem volt így jellemző. Másodlagos, sőt harmadlagos volt, hogy ki milyen nyelven beszél, magyar királyság területén élő, különböző nyelven beszélő alattvalóknak a csoportja volt bizonyos értelemben a magyar nemzet, és ezért is igaz az, hogy egészen a 19. század közepéig, sőt utolsó harmadáig ez nem válhatott első számú nemzeti jelképpé. 1848-49-ben az volt vele a baj, hogy túlságosan szomorú, templomias, ahogy Kossuth Lajos mondta. Bocsánat, csak a templom szónál, hogy az sem volt olyan egyértelmű, hogy a katolikus templomokban szabad énekelni, ugyanis a katolikus egyháznak dogmatikai ellenvetései voltak a szöveg. Igen, hát kezdetben fel sem merült, hogy egy ilyen dalt a templomban kellene énekelni.
A protestánsoknak is volt, csak ők hamarabb túltették magukat rajta, jelesül is azon, hogy megbűnhődte már a nép a múltat, s jövendőt. Ugye a múlttal is baj van dogmatikailag, mert azért az isteni kegyelmen múlik, hogy ki bűnhődött meg és micsoda, de hogy a jövendőt is, az még valahogy a protestáns filozófiába belefér az eleve elrendeltségbe, igen, hogy tulajdonképpen már azon, igen, is túl vagyunk, tehát a katolikusban jóval kevésbé, szerintem az evangélikusban se, de most ebben nem menjünk bele. De aztán ez kevésbé volt fontos. Nem az ilyen apró jelképek számítottak már, de azért ez nagyon sokáig a katolikus egyházban ez valóban egy komoly dilemma volt. Még a fiatal Mindszenty bíboros is tiltakozott ellene, hogy templomba énekeljék, legalábbis a mise környékén, mert hát ez ennek a szakralitásával volt problémája. De 1848-49-ben a világi éneklés sem olyan volt, mint ma. Hát ugye egy forradalom és egy szabadságharc idején, amikor valami lelkesítő, mozgósító dalra volt szükség, akkor hát utolsónak jutott eszükbe a himnusz. 1848. március 15-én a Nemzeti Színházban, ugye itt záródik ennek a nagy napnak ez a csúcspontja, összegyűlik mindenki a színházban, le kell venni a bánkbánt a repertoárról, megszakad az előadás, mert ugye túl lassú, és valami lelkesítő kell. Azt tervezik, hogy majd a börtönből frissen szabadított Táncsics Mihály majd mond egy nagy beszédet, elszalasztanak érte. Valakit eszébe nem jut visszamenni, mert addigra már másfél éve nem látott feleségével magára zárja a szállodai szoba a hajtaját, és ezért énekelnek hazafias dalokat, meg forradalmi dalokat, eléneklik a Hunyadi László áriáját, a Marseillaise-t, mindent, az aznap megzenésített nemzeti dalt, a szózatot. És a himnusz nem jut eszükbe, pedig már 4 éve készen van, vagy több mint 4 éve. És aztán azt hiszem a legutolsóként, 11 vagy 12-ként eléneklik azt is. Egész szabadságharc ideje alatt nagyon ritkán éneklik, főleg ilyen fáklyás felvonulások, lassabb, hogy mondja, méltóságteljesebb rendezvények idején. De aztán jön egy fordulat, maga világos, meg arad, tehát a szabadságharc leverése. Akkor már nagyon jól illik a hangulathoz. Nem véletlen, hogy temetéseken játsszák először. Például Széchenyi István búcsúztatásán van az első ilyen nagy közösségi éneklés. Aztán magának Kölcsey Ferencnek a síremlékének az avatásán. És szép lassan egy ilyen közösségformáló dallá válik, de még mindig nem ez a himnusz. Sőt, a 19. század bizonyos értelemben arról szól, hogy a magyar politikai elit folyamatosan keresi a magyar himnuszt, a magyar király himnuszt. Ugye nagyon fontos, hogy jól lehet természetes személyként azonos a magyar király és az osztrák császár személye, de nem ugyanaz a himnuszuk mondják ők, hanem hát van az osztrák császári himnusz, a Gotterháte, de legyen nekünk egy magyar király himnuszunk. Pályázatokat írnak ki, felkérnek művészeket, a legnagyobbakat, Liszt Ferencet, Jókai Mort, szinte mindenkit. És nem születik meg. Bocsánat, már születnek művek, azóta is ott porosodnak különböző levéltárakban, nem válik belőlük himnusz, és nem veszik észre, hogy ez már ott van. Egy idő után ott van a három legfontosabb ilyen nemzeti ének között. A szózat mellett, illetve a Rákóczi induló mellett. Aztán a Rákóczi induló szép lassan lekopik, nem független attól, hogy 1849 után egyszerűen betiltják. És marad a szózat, meg a himnusz, és nagyon sokáig, a 19. század végéig nem kerül még az első helyre a himnusz, és főleg nem mondja ki semmilyen törvény, hogy ez lenne a magyar nemzeti jelkép. Nem véletlen, hogy először a 20. század legelején születik egyáltalán törvényjavaslat arról, hogy hát itt van, legyen ez a mi hivatalos himnuszunk, egy ellenzéki képviselő javasolja, és úgy leszavazza a Széll Kálmán vezette kormány, meg a kormánypárt, mint annak a rendje, mert nem ezt keresik. Egyébként rendkívül érdekesek ezek a politikai viszonyulások ehhez a szöveghez. Az egyik legnagyobb löketet annak, hogy nemzeti himnusszá vált, az ugye talán az volt, hogy a Deák Ferencnek címezték az első kottát. Ez is egyfajta politikai állásfoglalás volt. Ő ezt szívesen elfogadta, ezt az ajánlást. Igen, hát ez tulajdonképpen ezeket a véletleneket mutatja, vagy hogy hogyan kerül az első helyre. Nagyon jó érzékkel, amikor megnyeri Erkel a pályázatot,
Akkor ezt egy folyamatosan akarják tovább csinálni, hogy a Szózat van 1843-ban, annak a pályázata, aztán a himnusz, de nem akarnak megállni vele, aztán más különböző egyéb okokból ez megszakad, ez a pályázatos folyamat, de az a terv, hogy sok ilyen hazafias dalunk lesz. És a Kotta kiadója nagyon jó érzékkel összeköti Deák Ferencnek a politikai kultuszával. Ugye Kölcsey Erkel és Deák neve a közül, Deáké a legismertebb ebben a korban. Úgyhogy az első Kottán óriási betűkkel az van, hogy Deák, kisbetűkkel az, hogy Deák Ferencnek ajánlva, de a Deák a legnagyobb, és ott van ugyan Kölcsey neve, meg ott van ugyan Erkel neve, de ezek jóval kisebbek. És ez például, hát egy ilyen, azt mondanánk, hogy egy marketing eszköz, és az első politikus, akinek ezt éneklik, az Deák Ferenc, és az első, aki beszédben idézi a himnuszt, az szintén Deák Ferenc, tehát ő segít abban, hogy ennek ez politikai jelképpé is váljon. De például az, hogy elterjedt és ismert legyen, olyan apró dolgokra volt szükség, hogy valaki elkészítse a zongora átiratát. Ugye az eredeti erkeli pályamű az egy vegyes kari mű. Ráadásul képzelt énekesek tudják csak ilyen Isten igazából elénekelni, mert nagyok a hangkülönbségek. A zongora átirat az pedig segít abban, hogy a legkisebb faluban is, ahol van egy pianino, el lehessen játszani. Ez például sokat hozzátesz az elterjedéséhez. És egy számos ilyen apró dolog van, az biztos, hogy a millennium idején, a 1896 környékén már ezt tekintik az első számú magyar zenei jelképnek, és elkezdenek hozzá kapcsolódni azok a szokások, amiket ma olyan természetesnek veszünk. Tehát addig nem jutott eszébe senkinek, hogy ennek van valamiféle olyan szakralizált tartalma, és hogy például állva kelljen hallgatni. Akkor jön ez a szokás. Ehhez kapcsolódóan is vannak nagyon érdekes történetek, a Slagta Margitnak az esete. Azt el tudnám. Igen, hát ez egy későbbi történet. Ugye Slagta Margit, aki az első magyar női képviselő volt, egy világi szerzetesrendnek, a szociális nővéreknek volt a vezetője, egyébként egy kiváló ember, filmet kéne róla csinálni, innen üzenem, hogyha éppen Hollywoodból néznek minket. Szóval ő a kommunizmus alatt is még politizált, és újra bekerült az országgyűlésbe, és amikor államosították az egyházi iskolákat, ennek a jelentőségét itt Nyergesújfalun nyilván mindenki pontosan tudja, akkor ő volt lényegében az egyetlen, aki a parlamentben tiltakozott ez ellen, és ő úgy tiltakozott, hogy nem állt föl a himnuszra. És hát mindjárt szerveztek ellene, ez is ismerős lehet, egy ilyen lejárató kampányt, hogy na tessék, mert a bigott apácának nem fontos a mi nemzeti jelképünk. Nyilvánvalóan a kommunistáknak, akik ezt a kampányt szervezték, még kevésbé volt fontos. Nem véletlen, hogy amikor ezen az egész lejárató kampányon túl estek, akkor megpróbálták lecserélni a himnuszt, amit szintén megúszott. Tehát ez mutatja, hogy mennyire erős jelkép volt ez. A lengyel himnusz mellett a magyar volt az egyetlen, amit nem cseréltek le szovjet típusú himnuszra, mert nem lehetett. Kísérlet volt rá, Révai József a korszak kultúrpolitikusa, kulturális minisztere. Szerencsére túl azon, hogy rendkívül kártékony ember volt, jó ízlése volt, és Illyés Gyulát és Kodály Zoltánt kérte meg arra, hogy szerezzenek egy új himnuszt. Illyés meg Kodály leültek, egy negyed órát beszéltek erről a kérdésről, és visszamentek. Révaihoz is mondták, hogy nem kell lecserélni, jó a régi, és valami... A Kodály azt mondta, hogy nem helyettesíthető az Erkel. Igen, és hát valami csoda folytán nem is erőltették ezt tovább. A Rákosi egyébként rendszerbe... nem is lehetett volna hivatalosan ezt félretenni, ugyanis nem volt ratifikálva akkor sem. Igen, de hogyha mondjuk hoznak egy, csinálnak egy, amit a szovjet himnusz, tehát abban az időszakban egészen elképesztő himnuszok voltak, szocialista országokban, tehát megtehettek volna egy ilyen merényletet. Annyit azonban megtettek vele, hogy szöveg nélkül játszották, csak a zenét. Nyilvánvalóan megvolt ennek az oka, most képzeljünk el egy kommunista nagygyűlést, ahol Istennel kezdődik ez az első szó, tehát azért ezt úgy belátták, hogy ezt nem akarják. Ezért aztán itt megfordul egy kicsit a dolog, mert csak a templomokban volt szokás szöveggel énekelni. Nádasdy Ádám mesélte nekem, ő az 50-es években volt gyerek, hogy
hogy micsoda felszabadító ereje volt a kommunizmus legnehezebb éveiben, hogy a templomokban bezegénekelték minden vasárnap a himnuszt, és ezért volt olyan nagy jelentősége 1956-ban, hogy újra az utcákon lehetett énekelni. Ugye 56-nak két himnusza van, a Erkeli himnusz, meg a Boldogasszony anyánk, még bizonyos értelemben az Egmond nyitány, de ez inkább csak egy ilyen jelkép, és az, hogy ezt az utcán lehetett énekelni, annak tényleg felszabadító ereje volt. Úgyhogy aztán a Kádár rendszerben már nem is merték elvenni a szöveget. Ott egy másik merénylet volt, annak én magam is elszenvedője vagyok, meg aki annyi idős, mint én, hogy ugye az volt a szokás, hogy ahogy befejeződött a himnusz, ugye a múltat jövendőt, levegővétel nélkül elkezdődött, vagy az internacionálé, vagy a szovjet himnusz. Nekem kb. 10 évben telt a rendszerváltás után, mire elfelejtettem. Tehát, hogy nem az jön, hogy szövetségbe for szabad köztársaság, hanem hogy vége van. Úgyhogy ezt még nem bocsátottam meg, de hát, hogy nem, az is mutatja, hogy nem tudtak vele Isten igazából mit kezdeni. Azért érdekes mindez, mert ahogy te is fogalmaztál, hogy ezt a himnuszt a nép tette himnusszá, viszont azzal kezded az okfejtésedet, hogy elmondod, hogy himnuszból két típus van, legalábbis a modernkori himnuszokból. Az egyik a királyhimnusz, a másik a népi himnusz, a néphimnusz. Ez viszont nem néphimnusz, és nem is királyhimnusz, de logikus lenne, hogy ha a nép teszi azzá, akkor népi himnusz legyen, de ez nem az. Hát, hogy a néphimnusz az egy kategória, ami azért született, hogy meg lehessen különböztetni a királyhimnuszoktól. Ugye az első nem vallási himnuszok, azok királyhimnuszok, egy király dicsőítenek, tehát tulajdonképpen Isten neve helyére kerül az uralkodójé, őt dicsőíti, tőle kér valamit. Ugye ilyen ennek az alapmintája a brit királyi himnusz, a God Save the King, vagy éppen az elmúlt 70 évben God Save the Queen-ként ismerjük, ami egy ilyen igazi brit dolog, mert nincs neki kanonizált szövege, nem tudjuk pontosan, ki szerezte a zenéjét, és arról sincsen törvény, hogy ez lenne az angol himnusz, ez a brit királyi család himnusza, de mégis mindenki annak használja, ami. És ez annyira jól sikerült a 18. század közepén, hogy amikor elindult ez a nemzetté válási folyamat Európában, akkor hát nyugatról keletre haladva minden nemzet igyekezett magának hasonlót találni. A takarékos németek például úgy jártak el a porosz királyság, hogy fogták az angol himnusznak a dallamát, és írtak hozzá egy új szöveget, és onnantól kezdve ez volt a porosz himnusz. De ennek a mintájára iratta a bécsi udvar Haydn-nál az osztrák császári himnuszt, a Gotterhaltét, ami nekünk is olyan sokáig hivatalosan himnuszunk volt. Kölcse himnusza viszont nagyon nem ez. Ugye a másik himnusz típus, amire visszamentett volna, valóban a néphimnusz, aminek az ős verziója a Marseillaise. Ezek a néphimnuszok forradalmi katonai himnuszok, inkább katonai indulók, amikor a király helyére maga a nép kerül, és a dicsőség a népé. Ennek mintájára is sok dal született, meg még himnusz is, de erre sem hasonlít a mi himnuszunk. Ennek az az oka, hogy nem himnusznak szánta Kölcsey. Tehát hogyha neki az lett volna dolga, hogy egy magyar zenei jelképet megalkosson egy igazi himnuszt, akkor tudta volna, hogy kell csinálni, mert ennek már akkor megvoltak a kialakult szabályai. Amit például megcsinált a Vörös Marti. Mert Vörös Martinak is van himnusza. Igen. Hát ugye ez az igazi vetélkedő kérdés, hogyha egy tanár, mint te... Direkt akartam ezt fölhozni, mert egy nagyon kedves mondatod van neked a kötetben, amit minden diáknak meg kell tanulnia, de akkor mondjad. Hát ezt nem tudom pontosan, hogy szól, de valahogy úgy, hogyha egy diák Erkel szózatáról, Vörös Marti himnuszáról, vagy Egressy Béni himnuszáról beszél, akkor vagy nagyon buta, vagy nagyon okos. Így van. Mert hogy ezek valóban léteznek, igen. Tehát igazából csak nagyon okos diákok vannak, úgyhogy akkor jól találtak, mert hogy nem csak Erkel zenésítette meg a himnuszt, hanem a szózatzeneszerzője Egressy Béni is, és fordítva is megtörtént, tehát Erkelnek is van himnusza, és maga Vörös Marti is írt himnusz címmel verset. Ez mutatja, hogy igény volt rá, illetve hogy a korszellem az már készen állt, hogy szülessen himnusz, és aztán az rendkívül sok véletlenen, meg rendkívül sok valahogy megfoghatatlan, de mégis törvényszerű összefüggésen múlott, hogy aztán
kölcseinek a verséből, Erkel Ferenc zenéjéből lett a nemzeti himnuszunk. Itt említsük meg azt, hogy van egy harmadik szerzője a himnusznak, legalábbis lehet így mondani, hogy Kölcsey és Erkel mellett van egy harmadik, aki talán a legközelebb áll hozzánk, ugyanis az a formája, dallama, amit most használunk, vagy amihez a leginkább mérjük magunkat, az egy harmadik embernek a csiszolása. Igen, ugye nagyon sokszor van, hogy egy előadó művész a saját stílusához igazítja a himnusz előadás módját. Amit ugye mondjuk Amerikában megszoktuk. Most lesz az amerikai elnök beiktatása, és már írnak róla cikkeket, hogy ki fogja énekelni a himnuszt. Ezt már elfelejtettem pontosan, hogy ki, de ott már ezt taglalják, hogy akkor vajon úgy fogja énekelni, ahogy ő egyébként szokott. És ott teljesen normális, hogy egy kicsit magához alakítja az előadó. Nálunk mindig berzenkedés van, vagy legalábbis vita, tehát van, akik azt mondják, hogy milyen jó, hogy egy kicsit változtatott rajta, mások meg azt mondják, hogy miért nem az eredeti játsza, vagy énekli úgy, ahogy ezt kell. Na most akik ezt számon kérik, azok legritkább esetben szokták tudni, hogy nem Erkel eredeti zenéjét kérik számon, hanem Dohnányi Ernőnek a 30-as években született hangszerelését. Mert akkor nyeri el a himnusz azt az előadásmódot, ami azóta a generációk számára kanonizálódott. Ez a méltóságteljes, kicsit templomias, picit gyászzeneszerű előadásmód, ez a 20-as, 30-as éveknek a terméke. Több verziót készített, több himnusz feldolgozást Dohnányi, de a legismertebb ez a 30-as évek. Ez a Trianon utáni hangulat, illetve az az elvárásrendszer, ami ezt körbevette, és igazából a fülünkben ez cseng, amikor valami ettől eltér. De itt is van változás, mert ma már nem csak ez a hivatalos himnusz. Amikor ünnepségeken halljuk, akkor többnyire ezt játsszák, de például az olimpiákon ma már nem ezt játsszák. Ugye elkészült 2013-ban hivatalosan az olimpiai verziója a himnusznak, ami részben gyorsabb egy kicsit, majdnem annyira gyors, mint ahogy ezt Erkel idején játszották. Sokkal több köze van az eredeti erkeli kottához, például a harangjáték van az elején, ami Erkelnek nagyon fontos volt. És egy másik hangnemben van, ami már nem Erkeltől jön, hanem az énekelhetőség kedvéért. Mert ugye Erkel egy kórusművet alkotott, nem azon gondolkodott, hogy ezt tömegben énekeljék. És ezért az eredeti S-dur hangnem az férfiaknak, már egy átlagos hangterjedelmű férfinak nagyon nehéz, nekem is. És ezért van az, hogy amikor sokan éneklik tömegben, akkor látjuk, hogy a férfiak vagy ugranak egy oktávot, vagy így valamit dörmögnek az óruk alá, ez olykor velem is megesik, vagy hamisan énekelnek. És ezen a B-dur transponálás az segít, mert azt ki tudjuk énekelni. De ez is mutatja, hogy ez folyamatosan változik. Tehát ma már olimpiákon ezt játsszák, segítenek ezzel a sportolóknak, akik énekelni akarják. Most ott van egy basszushangú vízilabdás mondjuk, aki így el tudja énekelni. Nyilván nem csak ez az ok, hanem az énekelhetőség úgy általában. Szóval az a lényeg, hogy ez folyamatosan változik. Tehát ami a egyik generációnak a kanonizálódott, a normális, az igazi, az lehet, hogy két generációval később már valami zenei régészeti lelet lesz. Ha meghallgatjuk az első gramofon felvételeket, 1902-ből, 1904-ből már vannak ilyenek, hogy hogyan játszották a himnuszt, ez egy kicsit olyan érzés, mint amikor egy sportversenyen, nem tudom én, egy venezuelai zenekar eljátsza a magyar himnuszt, és akkor így nézzük, hogy mi ez a mi himnuszunk. Na hát ilyen, amikor egy ilyen régit meghallgattunk, mert változik. Talán a leggyakoribb közkeletű kritika a himnuszunkkal szemben az, hogy ez olyan szomorú. Tehát, hogy a többi nemzethez képest a miénk azért különbözik, mert szomorú. Viszont neked azért van most rálátásod erre. Igaz ez az állítás, hogy a mi himnuszunk a dallamát tekintve olyan szomorú? Azt mondanám, hogy abban egyedi, hogy a dallama is és a szövege is inkább valamiféle befelé fordulás szomorúságot sugároz. A cseheknek is ez az önképe egyébként, hogy az ő himnuszuk szomorú. Ugye az ő himnuszuk, Gyedemov múj, hol a hazám címmel, egy nagyon hasonló. És általában a közép-európai népek himnuszaiban van valami hasonlóság,
Az például, hogy egy dicső múltat vetítenek elénk, és egy bizonytalan jelent, és egy bizonytalan jövőt, valamiféle optimista kicsengéssel, hogy de igen, megcsináljuk. És akkor van, ahol ebből egy ilyen katonásabb dolog lesz, van, ahol pedig egy sokkal elégikusabb, mint a mi esetünkben. Tehát az, hogy szomorú önmagában az nem egyedi, az viszont egyedi, hogy mi ezt egyedinek gondoljuk, és olyan jellemzőnek magunkra. És ez nyilván közrejátszik az is, hogy nem himnusznak készült, de nem véletlen, hogy az lett, mert hogy ahogy kialakul az a nemzeti identitásunk, aminek része az is, hogy mi már túl vagyunk mindenen, mi már megbűnhöttünk mindent, sorscsapásokon keresztül jutottunk el idáig, és ezután is ez vár ránk, tehát ez egy kicsit része a nemzeti identitásnak, ebben benne van az irodalmunk, meg minden egyéb, úgyhogy ez nagyon illeszkedik természetesen ez a himnusz, és szeretjük csak ezen a szemüvegen keresztül nézni. Képzeljük el egy pattogósabb zenével, és akkor teljesen mást jelent. Azok a funkciók, amiket nem tudott betölteni, például ez a pattogóság, azt mindig próbálták kitömni valami mással. Itt például a Hortinak a bevonulására gondolok, ahol a Rákóczi nótára vonult be, mert ahhoz nem illik ez a lassan hömpölygő zene. Olvasva a könyvedet, az az ember benyomása, hogy a himnusz története az rendkívül erősen összefonódik a magyar történelemmel. Nem is csak a magyarság történetével, hanem úgy az egész Kárpát-medence népeinek a történetével. Így is van fölépítve a kötetet, hogy a korszakok alapján követik egymást a fejezetek. Ez azt is jelenti, hogy jelene is van a himnusznak. Itt már utaltál például arra, hogy az olimpián most van megint csak egy olyan formája, ami hivatalossá lett téve, de például az alaptörvényünknek is az első mondata, vagy a nyitánya a himnuszból vett idézet. Sok érdekes kitekintés van a kötetben, és szánsz egy fejezetet annak, hogy a most születő himnuszokról beszélsz, vagy olyan szövegekről, amelyek lehet, hogy himnusszá fognak válni egyszer, vagy olyan szövegről, amit megint csak így felkérésre kértek, egyfajta alternatív himnusznak. Úgy gondolom, ez egy nagyon érdekes része a könyvnek, hogyha erről egy néhány szót szólnál. Ez végig kíséri a himnusz történetét, hogy pont azért, amilyen, sokszor néha úgy általában az emberek többsége, néha a politika nem volt vele teljesen elégedett. Tehát akartak legalábbis valami alternatívát adni. Nem tervezte senki komolyan, hogy ezt betiltják, vagy nem a kommunistákon kívül, vagy hogy nem ez lesz a himnuszunk, de hogy mellé jó lenne valami optimista. Ez tulajdonképpen mindig előkerült. Így volt a Horthy korszakban, ahol voltak ilyen alternatív himnuszok, és mindig a korhangulatnak, meg a politikának megfelelő. Ugye akkor volt a Szép vagy gyönyörű vagy Magyarország, a Magyar hiszek egy, a Székely himnusz. Ezek mind ilyen másodlagos himnuszokként is funkcionáltak, vagy maga a Rákóczi induló, amiről beszéltél, ott azért meg kellett egy rendes katonai indulószerű himnusz is. Aztán azóta is elő-elő fordulnak ilyenek, tehát a rendszerváltás után is megjelentek ilyen kezdeményezések. Az a tapasztalat tulajdonképpen a himnusz 19. századtól kezdve, hogy amikor ezt a kormány, ugye mindenkori hatalom találta ki, az soha egy pillanatra nem működött. Legalábbis himnuszként biztos, hogy nem. Tehát több kormány is a rendszerváltás után előállt valamilyen indulószerűséggel, semmi reakció nem volt rá. Amikor ez spontán elindult, akkor meg is tett egy fontos utat. Ugye az utolsó ilyen, amiről viták is voltak, meg elemzések születtek, az a Nélküled. Ami egy foci indulóból vált egy közösség himnuszává, aztán a határon túli magyarságnak a himnuszává, és ma is egy fontos, sokakat mélyen megérintő dal. Nem hinném, hogy ebből himnusz válna. De hogy egy generációk számára ez fontos, az biztos. Arra is jó példa, hogy mutatja, hogy jellemzően milyenek az ilyen himnuszszerű dalok. Közösségteremtő erejük van, túlmutatnak önmagukon.
Ugyanakkor műalkotásként nem feltétlenül az élvonalba tartoznak. A Nélküle című dal egy jól komponált dal, de sem a zenéje, sem a szövege úgymond nem repíti a magyar művészet úgymond, csúcsaira, szemben a himnusszal, ami egy kivétel. Tehát nagyon ritka, nagyon kevés, tényleg két kezemben meg tudom számolni, hogy hány olyan nemzeti himnusz van, ami túl azon, hogy sikerül neki nemzeti jelképé válnia, közösségteremtő ereje van, identitásképző ereje van, emellett még szövegében és zeneileg is elsőrangú műalkotás. Ezek, hogy mondjam, anélkül, hogy bármilyen nemzetet meg akarnék sérteni, egy tipikus himnusz mindig egy kicsit gicses. Mert ez éri el a legtöbb embert. Amikor tényleg a kifutó fiútól az arisztokratáig mindenkinek mond valamit, az a jó himnusz. És ez ritkán tud művészileg is, hogy mondjam, font, igazán jelentős lenni. És ezek a ritka pillanatok, azok az igazán szerencsés pillanatok. A mi himnuszunk esetében így van, talán azért, mert nem himnusznak készült eredetileg. Olyan himnusz, ami tényleg minden szempontból nagy műalkotás, kevés van. Ilyen bizonyos értelemben a brit királyi himnusz, annak inkább a zenéje, amit feltetőleg Handel szerzett, ilyen a már idézett Gotterhalte, ami Haydn alkotása, tehát nem akárkiké. Ilyen talán a Marseillaise, amit egy képzetlen katonazenész szerzett, de mégis egy nagyon jól sikerült mű. Ez az egyetlen műve, ami nem himnusznak született. Ő egy, aki ambíciója volt, hogy himnuszt írjon, írt vagy 8-at. És ez lett mégis a francia himnusz, mert ez egy katonai induló. Kevés ilyen van. A legtöbb himnusz az egy a katonai, katonazenekari lelkesítő mű. Ugye a legismertebb himnusz, amit egy magyar ember írt, vagy a legelső, az a Venezuela, vagy bocsánat, az uruguayi himnusz. Egy derék magyar katona zenész, Debay Ferenc József szerezte az 1840-es években, Francisco José Debay néven. Ez pont olyan, mint a legtöbb himnusz a világon. Kicsit Verdi hatása alatt, romantikus katonazene, hazafias versezettel, tökéletesen betölti a funkcióját. De nem ezt fogják felsorolni, amikor a zeneművészet és a költészet legnagyobb műveit. Miközben a magyar költészet történetében erősen ott van Kölcsey himnusza, a zenetörténetben ott van Erkel zenéje, úgyhogy szerencsénk van. Egyébként talán pont az Erkel zenéje az egyetlen olyan dolog ebben a történetben, ami nem annyira a szerencsén múlott, ugyanis azt nagyon szerették volna, hogy Erkel ne zsűri tag legyen a bírálóbizottságban, hanem ösztönözték, hogy ő is pályázzon, bízva abba, hogy a legjobb mű az ő tollából fog előjönni, és ez így is történt. Igen, hát rengeteg ilyen véletlenszerű kaland kíséri a himnusz történetét, ezért is ezt a címet adtam neki. Ugye ez úgy történt, hogy amikor először igény lett rá, hogy legyen a magyarságnak is egy ilyen zenei jelképe, akkor először a szózatot zenésítették meg, ez egy sokkal ismertebb vers volt, mint Kölcsey himnusza. Kiírtak rá egy pályázatot a Nemzeti Színház, nagyon sokan pályáztak, és amikor kibontották az anonimizált borítékokat, akkor elkezdték a kottákat nézni, a grémiumban ülő zenéhez értő emberek, többek között Erkel Ferenc, a Nemzeti Színház karnagya, és azt látták, hogy főleg műkedvelő darabok, amatőrök. Egy szerencse volt, hogy volt egy félig amatőr, egy ugyan zeneileg nem képzett, de aztán autodidakta módon mégiscsak magát képezni képes fiatalember, Egressy Béni megzenésítette a szózatot. Erkel elégedetlen volt vele, fel tudta sorolni, hogy mi a baja zeneileg. De még mindig ez volt messze a legjobb. És a következő évben olyannyira nem tetszett neki, hogy megzenésítette a szózatot, ugye erről szó volt, tehát versenyen kívül. És a következő évben, hogy elkerüljék ezt a fiaskót, megpróbálta rávenni Bartai András, a Nemzeti Színház igazgatója Erkelt, hogy ezúttal ne a zsűriben tevékenykedjen, hanem induljon ő maga is. Ezt Erkel nem akarta. És akkor Erkel visszaemlékezése szerint az utcán találkoztak, Bartai mondta, hogy kísérje fel a lakására, ott leültette egy zongora elé, majd rázárta az ajtót, és azt mondta, hogy addig innen ki nem jössz, még meg nem zenésíted. Ugye ez... És akkor Erkel állítása szerint egy óra alatt befejezte a zenét. Valószínűleg annyi igazság mindenképpen van,
hogy készülhetett rá fejben, talán arra, hogy ugyanúgy, mint előző évben versenyen kívül megzenésíti ezt a verset, és ott fejezhette be Bartai lakásában ennél a ütött-kopott sárga zongoránál. És úgy, hogy a fülében felcsengett az egykori pozsonyi iskolai éveinek, a katolikus templomainak a harangzúgása, aztán a katolikus egyházi himnuszok emléke, és ezekből a motívumokból alkotta meg aztán a művét elmondása szerint. Úgyhogy itt valóban nem teljesen spontán, ma azt mondanánk, hogy Bartai meghekkelte a pályázatot, de az tény, hogy névtelenül adta be Erkel, sőt nem is ő jegyezte le a kottát, hanem egy kotta másoló, hogy a kézírását se ismerjék fel, és mind a zsűriben ülők az ő művét tartották hát maximálisan a legjobbnak, mind a közönségszavazás, mert egy ilyen korabeli technikával közönségszavazás is volt, amelyik zeneműnél hangosabban tapsol a közönség, ugye az nyerte meg a közönségszavazást, és ott is egyértelmű volt, hogy Erkel műve a győztes. Úgyhogy ha nem így lett volna, ha nem indul, akkor ma Egressy Béné zenéjével játszanák a himnuszt, hogyha ez lenne egyáltalán a himnuszunk. Meghallgatható egyébként, hát közel sem olyan sikerült zenemű. Mi itt nagyon sok mindenről beszéltünk, de még korántsem mindenről, mint ami benne van ebben a kötetben, és nem is szeretnék lelőni minden poént, meg elárulni mindent, de például, hogyha valakit az érdekel, hogy nekünk magyaroknak milyen közünk van az Európai Unió himnuszához, arra is egy érdekes történetet fog itt találni. Ehhez a könyvhöz még egy kérdésem lenne. A fejezetek úgy vannak fölépítve, hogy a himnusz egy-egy sora, úgymond a fejezet alcíme. A kötetnek viszont azt a címet választottad, hogy általad nyert szép hazát. Ez is egy sor, ugyebár a himnuszból. Viszont nekem feltűnt az, hogy itt nincs idézőjelben ez a cím, és van is egy ötletem arra, hogy miért nincsen. Viszont mielőtt ezt elmondanám, kíváncsi vagyok, hogy téged mi motivált abban, hogy pont ezt a sort emeled ki, és hogy van-e annak oka, hogy nem szerepel ott az idézőjel. Gondolkodtam rajta, hogy legyen vagy nem, és aztán azért döntöttem, hogy ezt elhagyom, mert azt akartam, hogy ne utaljon kizárólag arra, hogy ez egy idézet, hanem legyen egy, hogy mondjam, egy általánosabb üzenete is ennek. Én ezt a sort tartom a legfontosabbnak a himnuszból, már ami a himnusz történetére vonatkoztatható, hogy ez egy olyan jelkép, egy olyan szimbólum, ami segített a magyar nemzettéválásban, illetve nagyon jól tükrözte ezt a folyamatot. Tehát, hogy ebben a műalkotásban, mint Csebben a tenger, tényleg benne van az, hogy hogyan nyertük el ezt a szép hazát, hogyan vált nemzetté, modern értelembe vett nemzetté a magyarság. És persze az is benne van, hogy ugye a versben az általad az egyértelműen Istenre vonatkoztatható. Így idézőjel nélkül pedig bárkire, aki ennek a közösségnek a részese, akár az olvasóra, akár magára a himnuszra. Én pont erre gondoltam, hogy itt az általad az a himnuszra utal. Nagyszerű dolog, hogy pont a Magyar Kultúra Napja hetén vagy a vendégünk, de ha már egyszer itt vagy, akkor a Nyári Krisztiánt is kérdezném arról, hogy vannak-e további terveid, van-e esetleg olyan munka, amire a jövőben várhatunk még, számíthatunk tőled? Most egy olyan könyvre készülök, ami egy kicsit ilyen keverékműfaj, mert életrajzok lesznek benne, hogy azt tőlem megszokhatták, de kapcsolódik ehhez is. Amikor arról beszélünk, hogy mi a magyar, vagy mik az igazi magyar jelképek, vagy egy külföldinek el akarjuk magyarázni, hogy mitől vagyunk mi különlegesek, akkor felsorolunk nagyon sok mindent. A magyar konyhát, a magyar történelmet, a magyar irodalmat, a magyar fővárost, egy csomó mindent, amiről hajlamosak vagyunk azt gondolni, hogy egy adottság, hogy valami nagyon ősi dolog. Pedig ezeket a fogalmakat, dolgokat emberek találták ki, elsősorban a 19. században, gondoljunk a magyar konyhára, amiről azt gondoljuk, hogy ez valami nagyon ősi dolog, és hogy nagyon jellemző ránk. Az igaz, hogy nagyon jellemző ránk, de ez a 19. század terméke. A paprikától kezdve a tehéntejen át a sertéshúsig minden akkor válik általánossá. És ezekhez emberek fűződnek. A magyar irodalmi nyelvet ki kellett találni, a magyar konyhát ki kellett találni, a magyar fővárost ki kellett találni.
És azokról az emberekről fog szólni ez a könyv, akik ezt elvégezték, ezt a munkát. Úgyhogy egy kicsit a két műfaj között, ahogy most elképzelem, fog szólni. Van ebben egy olyan motiváció, hogy az én érzésem szerint ezeket a nemzeti jelképeinket, minthogyha egy kicsit újra kéne definiálni, vagy hogy nem is újra definiálni, de a mostani viszonyunkat megállapítani ezek iránt, a jelképek iránt. Motivált téged egy ilyen dolog, hogy ebben egy kicsit talán rendet tenni, vagy fogódzót adni az embereknek? Benne nincs ilyen, hogy mondjam, iránymutató attitűd. Én csak mesélni szeretek, meg fontos nekem az identitás kérdés, hogy megértsem, hogy például mitől gondoljuk mi magunkat magyarnak, vagy mi ez? Hát amikor azt mondom, hogy magyar, akkor azt olyan könnyű mondani, de mégis mit jelent ez? És akkor mindig kultúrtörténészként, irodalomtörténészként eljutok oda, hogy amikor ez a modern magyar nemzet született, akkor nagyon sok minden megváltozott. És ez a 19. század környéke, van, ami a 20. században lett, van, ami már 18. században megvolt. De mégiscsak ez a gyújtópontja. És engem nagyon izgat ez, hogy mi kellett hozzá, hogy tényleg, ha a 18., hogyha mondjuk 1850-ben egy ember föltámadna, és vele beszélnénk, akkor azonos nyelven beszélnénk majdnem. Tehát, hogy ő mindent tudja, nagyjából hasonlókat gondolna a magyarságról, mint mi. 50 évvel korábban meg nem. Nem ismerne rá erre a mai országra egy akkor élt ember, hogy mit teszünk, hogy mik a jelképeink, hogy milyen nyelven beszélünk, hogy egyáltalán hogyan tekintünk magunkra, hogy ez alatt a nagyon rövid idő, két és fél, két generáció alatt valami nagyon megváltozott, és ez engem nagyon foglalkoztat, mert hogyha ezt megértjük, akkor nagyon sok mindent megtudunk saját magunkról is. Engem speciál ez érdekel belőle, de amúgy nem kell, hogy mást ezt foglalkoztasson, ezek történetek emberekről, akik számomra fontosak. És úgy tűnik, hogy sokak más számára is, mert népszerűek a te írásaid. Még egy picit visszatérve a korábbi műveidhez, azért ezek olyan történetek, amelyek azokat, akikről szólnak, mégiscsak közelebb hozzák azokhoz, akik olvassák ezeket a történeteket. Hály Jánosnak jelent meg nemrég egy könyve, a Kik vagytok ti címmel, ami egy kicsit hasonló célt tűz ki talán. Illetve kérdezném, hogy ez neked célod, hogy így közelebb hozzad? Bár sokszor teszem fel ugyanazt a kérdést, és mindig, mintha azt mondanád, hogy igazából ez téged nem motivál az, hogy ebből mit profitálnak a többiek, de azért mégiscsak van egy ilyen hozadéka, meg kitüntetést vagy díjat is kaptál azért, mert hogy olvasás népszerűsítő a munkásságod. Igen, hát hogy mondjam, természetesen ennek nagyon örülök, és hogy van egy ilyen funkciója, vagy lett az én írásaimnak akár egy olvasás népszerűsítés, vagy hogy megírok egy életrajzi történetet, és ez arra sarkal másokat, hogy annak a szerzőnek a műveit levegyék a polcról, annak én nagyon hallatlanul örülök. De nem volt bennem ilyen néptanítói attitűd soha. Ezek szórakoztató, ismeretterjesztő történetek, hogyha nagyon szigorúan akarom definiálni, hogy mi ez, és ráadásul egy nagyon... Bocsánat, ez egy ilyen kicsit szokatlan műfaj Magyarországon talán, ez a szórakoztatva, ismeretterjesztő, nem úgy gondolod? Mert de, ennek te egy itt ilyen... van motivációm tulajdonképpen. Ennek te egy ilyen nagy lovagja vagy itt Magyarországon, de úgy nincsen más, azt hiszem. Legalábbis nem, ezt nem mondanám van, inkább azt mondanám, hogy a magyar kultúrában egy kicsit ez úgy van, mint a németben. És ez egy... és nem jellemző sem az angol szászra, sem a franciára, mondjuk ezeket valamelyest ismerem. Ugye az angolnak van egy kategóriája, hát a bulvárszerű szórakoztatás és a nagyon magas irodalom között, amit ő úgy hív, hogy Middlebrow, amiben mondjuk az ilyen népszerű életrajzok tartoznak, ezt az angolok is, meg az amerikaiak is nagyon szeretik. De a franciáknál is van egy ilyen ismeretterjesztő eszényelv, amikor az adott tudományág iránt kevéssé érdeklődőeknek, vagy abban nem pallérozottak számára érthető nyelven elmesélnek valamit, szórakoztató módon. Magyarországon meg van egy ilyen, kicsit ilyen német logikával egy árok.
ahol nincs nagy átjárás. És nem tudom, hogy talán véletlenül találtam ezt meg, de az is lehet, hogy direkt. Szóval nekem ez egy valóban egy, ha tetszik, akkor egy tudatos vállalásom, hogy mondjuk az irodalom történetnek, a kultúrtörténetnek, a történelemtudománynak, a művészettörténetnek az eredményeit úgy meséljem el, hogy azok is élvezzék, és örömöt, meg információforrást jelentsen számukra, akik egyébként nem azon a szaknyelven olvasnak, nem azt a tudományos metanyelvet beszélik, és nem is akarják megtanulni. És úgy tűnik, hogy ez működik. Azt nem tudom megmondani, hogy miért csinálom ezt, azért nagyon önző módon, mert jól esik. Talán bár ennek a korszaknak te vagy szakértője, a Kazincinak ez a fentebb stíl elve, ennek a hozadéka még a mai napig ez, hogy pont ez, ami az angoloknál mondjuk megvan, az nálunk hiányzik, de ez csak így eszembe jutott hirtelen. Azt hiszem, hogy az van mögötte, hogy egy picike kultúra vagyunk, csak befele tudunk, vagy majdnem csak befele tudunk beszélni, és a bölcsészettudományoknak van egy olyan kisebbségi érzése, hogy ha nem tudományos nyelven beszél, akkor nem tűnik eléggé tudománynak. Ezért olyan metanyelveket fejlesztettek ki, hogy amitől nagyon elzárkózóvá, arisztokratikussá válik, és ezért az a egyébként hihetetlen mértékű, felbecsülhetetlen tudás, amit az elmúlt 200 évben bölcsészek magyarul összeírtak, az sokak számára hozzáférhetetlen. Tehát amikor én elkezdtem írni ezeket a kis életrajzi történeteket, magam is meglepődtem, hogy milyen sokan írják, hogy én ezt miért nem tudtam. Én nekem persze úgy alakult a pályám, hogy ezeket én megtanultam, mert ezzel foglalkoztam egyetemen, és rájöttem, hogy azért el van zárva. Mert senki nem fogja a 800 kötetes monográfia lábjegyzetéből elolvasni ezt a történetet, vagy a 40 évvel ezelőtt megjelent folyóirat cikket elolvasni, főleg nem azon a tudományos nyelven. De nem volt ezzel kapcsolatban valami világrengető tervem, tényleg csak el akartam mesélni, mert nekem örömet okoztak ezek a történetek, engem szórakoztattak, azt gondoltam, hogy mást is, nem volt túlmenően ezen tervem, de nagyon örülök neki, hogyha egyébként működik olvasás népszerűsítő vagy kultúra népszerűsítő formában is. Úgy gondolom, hogy sokan várják akkor ezt a kötetet, amit most itt mondtál nekünk, hogy dolgozol rajta. Tudom, hogy olyan időket érünk, hogy nem lehet biztosra borítékolva mondani semmit, hogy mi mikor jelenik meg, de esetleg tudsz-e nekünk valami támpontot nyújtani e tekintetben? Hát ősszel szeretném, ha megjelenne, ahhoz persze az kell, hogy kinyissanak a könyvtárak, mert tudok otthon is dolgozni egy darabig, de aztán utána szükségem van ezekre a forrásokra. Hát reméljük, hogy idén nem zárt ajtókkal fognak ott szomorkodni a könyvek. Hát mi aztán végképp reméljük. Én nagyon köszönöm, hogy a vendégünk voltál. Mindenkinek meleg szívvel ajánlom a legújabb kötetedet. Azt hiszem, ez tényleg egy hidat kép, ez a laikus olvasó és akár a szakemberek között. Mindenki talál benne érdekes dolgot. Én szerettem volna elhozni a Nyári Krisztián könyveimet, dedikáltatni, de tegnap este jöttünk rá a feleségemmel, hogy az egyik sincs nálunk, mert mindegyik kölcsönbe van adva, és még az is kiderült, hogy aki kölcsön vette, az tovább ajándékozta. Ez azt hiszem mutatja azt, hogy a te írásaid, a te könyveid azok ugyanúgy élőek, élő szövegek, mint ahogy kölcseinek a himnusza. Nagyon megtisztelő, azért így azért ezt nem mondanám, de ennek nagyon örülök, hogyha olvassák őket. Élő szöveg mind a kettő, azt hiszem. A nézőinknek mondom, hogy a beszélgetésnek itt vége van, de egy kis ajándékkal szeretnénk még kedveskedni. Bölner Eszter, aki a városunknak nagy büszkesége, elvállalta, hogy elénekli nekünk azt a dalt, illetve azt a himnuszt, amiről mi itt nagyon sokat beszéltünk. Ezt fogadják szeretettel. Az pedig, hogy ki lesz következő vendég, mikor lesz következő beszélgetés, ezt a Facebook oldalunkról láthatják majd, ez a Beszélgetések a galériában. Köszönjük a figyelmet, viszontlátásra! Viszontlátásra, köszönöm a meghívást! Isten áld meg a magyart, jó kedvel, bőséggel, nyújt
küzd ellenség.